Nagyon örültem ennek a lehetőségnek, amikor megláttam, hogy van egy ilyen, hogy beszélni egy kicsit az anyaságról, annak a pozitív és a negatív hatásairól. Tudni kell rólam, hogy kisgyermekkorom óta nagyon szerettem kisgyereket, és ez is a szakmám egyébként, mert csecsemő és kisgyermeknevelő lettem. Most jelenleg ugye otthon vagyok a kislányommal, Pocekomba, akit szentestére várok, úgyhogy nagyon izgatottak vagyunk. A kisfiammal a terhesség nem volt olyan nagyon egyszerű. Ott kezdődött az egész, hogy nekem volt 2 vetélésem, és sehogy se akart jönni a kisfiam, és én erre nagyon-nagyon rágörcsöltem. Tehát olyan orvosom volt, aki valahogy nem tudta megmondani az okát, hogy ez miért történik, majd elmentem egy másik orvoshoz, és lám meg tudta fogni, úgymond a kisfiamat. Nem volt könnyű, mert 350-400 darab injekciót kaptam. És tehát az egész terhességem igazából problémamentesen indult, fizikailag, lelkileg nem. Tehát, hogy én egy olyan anya voltam, aki folyamatosan problémázott olyan dolgokon, ami valójában nem is volt. Tehát, hogy ilyen volt a problémám, hogy miért nem mozog annyit, mert miért nem akkora a hasam, és az olyan szinten lelkileg már eleve így menni egy terhességbe, meg egy gyermekvállalásba, hogy ennyire stresszes az egész terhesség, és szerintem ezt már akkor nagyon érezte a kisfiam. Tehát, hogy ilyenekből csináltam problémát, hogy nem hánytam, mert miért nem hányok, mert biztos nincs már, meg a baba megint elment, valami oka van, nem reagál a szervezetem, és mindeközben teljesen egészséges gyermekem volt, és nem tudtam élvezni. Én nagyon-nagyon szerettem volna természetes úton szülni, szerettem volna átélni, hogy milyen egy szülési fájás, milyen egy mély összehúzódás, vagy bármi, tehát amivel így kicsit érzelmileg, testileg kapcsolódhatok majd a születendő gyermekemhez. De nem fordult be, ezért egy programozott császár lett a vége. Nekem nagyon-nagyon rideg volt ez az egész, hogy bementem egy időpontra, hogy reggel 9-re befeküdni a kórházba, ott maradni, és akkor másnap jött a nővérke, hogy anyuka, akkor sétáljunk át szülni. Átsétáltam egy tök hideg egyetül egy folyosón, és tök jó, mert egyébként tehát olyan szempontból jó, hogy nem volt váratlan helyzet, ott volt a férjem, de hogy nem éreztem semmi olyat, hogy én most szülök. Tehát mintha egy műtétre mennék. Kaptam egy katétert, teljesen hideg szobába, majd átoltak a műtőbe, érzéstelenítőt kaptam. 1 percre körülbelül láttam a kisfiamat, de még annyit se, de elvitték az apjához, ugye az aranyórára, és ott feküdtem a műtőbe. Majd utána szintén 1 percre láttam, és egész napra megint nem. Tehát, hogy ott kezdődött ez, hogy nagyon nehéz ezeket a szavakat kimondani, mert az emberek elítélik, de már akkor nem éreztem semmilyen kötődést. Tehát nem éreztem azt, hogy ő az én gyermekem. És ez az a baj, hogy folytatódott azzal, hogy vagy azért, mert császáros volt, vagy azért, mert a lelki oka, de nem tudtam szoptatni. Tehát, hogy nagyon-nagyon sokat próbálkoztunk, nagyon sok szoptatási tanácsadó jött, később is, mikor hazamentünk, 3-4 hetesen vittük Kádártára, nem tudom hova, hogy valaki mondjon már valamit és segítsen, mert sajnos a védőnénink is most már nem ő van, de az annak idején a régi védőnénink sem volt valami nagy segítség, és hogy ez indított el egy lejtőn, hogy nem igaz, hogy nem voltam képes természetes úton megszülni a gyerekemet, akkor még táplálni se tudom, és tápszert adok neki, és milyen anya vagyok, és akkor kaptam több helyről, nem a családtól, mert ők nagyon támogatóak voltak, de több ismerőstől kaptam a véleményt, hogy a tápszer nem jó. Hát nem tudok mit csinálni vele. És az a baj, hogy minden, amit eddig elképzeltem, hogy milyen jó lesz majd otthon, amúgy megjegyezném, hogy egy csodálatos férjem van, tehát hogy a legjobb a világon, és a legjobb apa, de hogy neki is kellett mennie dolgozni, mert nyilván nem volt választás. És amikor ott vagy reggel, hogy 3:20-kor elmegy hajnalba, egy 12 órás műszakba, és este 7:30-kor hazaér, és ez 4-5 napon keresztül így megy, akkor ott vagy egyedül, és annyira nincs időd, hogy elmenj vécére nyugodtan, hogy megfürödj. És hogy ez az, amiről nagyon sok anyuka nem beszél, hogy nagyon-nagyon magányos. Hogy eddig az életünk, tehát egy városi nagy zsengő-bongó életből, ami tök jó volt, egy teljesen új helyzet, akkor költöztünk be, egy új hely,
Jó, hát ismertem már egyébként a falut, tehát hogy meg nagyon-nagyon nagy segítség volt nekem, egy csodálatos anyósom van, aki mindig ott volt és jött, amikor segített. De hogy nekem ez nagyon nehéz volt megélni. Hogy egyfolytában aludni akartam, nagyon-nagyon, tehát én nem, nagyon csúnya ezt kimondani, nem akartam vele foglalkozni. Tehát mondtam, hogy bárki jön, akkor vigye vissza a kórházba, vagy nem tudom, mert én aludni akarok, én ezt nem bírom, én ezt nem akarom csinálni. És az a baj, hogy a férjemnek sem mertem erről beszélni, mert attól féltem, hogy el fog hagyni, ami egyébként nem igaz, mert nem tett volna ilyet. És az a baj, hogy ez odáig fajult, amikor is jött a legalja, hogy a kisfiam 5 hónapos volt, amikor is kapott egy Covid-fertőzést. És nagyon sokat gondolkoztam, hogy ezt elmondjam, mert biztos, hogy nagyon sok anyukának feláll a szőre a hátán, hogy ilyet hallani. De jött a legnagyobb félelmem, hogy bekerültünk a kórházba egyetlen egy szemzárt szobába. És akkor volt az a pillanat, és ezt nagyon-nagyon nehéz kimondani, és gondolkoztam, hogy elmondjam, de az embereknek hallania kell, amikor is felhívtam az anyósomat, és azt mondtam, hogy gyere be, mert én nem maradok itt vele. Tehát nem voltam képes, az 5 hónapos fiamat betegen ott hagytam. Azért, mert hogy annyira nem tudtam, tehát én még enni sem tudtam, annyira nem bírtam azt, hogy nekem most ott kell lennem, és láttam folyamatosan, ahogy rohamok jönnek rá, mert ugye nem kap levegőt, és rárakják az inhalátorra, és hogy nem tudtam ezeket a helyzeteket kezelni. És akkor igazából itt fordult át, vagy hát ennek, én keresztény vagyok, és én keresztényként tartom azt, hogy minden okkal történik. És akkor jött ez a pont, hogy tudom, hogy a Jóisten ezt a napot, vagy ezt az időszakot azért adta, hogy ez legyen a fordulópont. És ez volt. Tehát, hogy amikor hazamentem, és rájöttem, hogy kattant valami, hogy én ott hagytam a gyerekemet, akkor mondtam, hogy nekem nem szabad olyannak lenni, mint az én édesanyám volt. És itt most kiugranék, hogyha szabad az anyukámmal való történetre. Édesanyámról azt kell tudni, hogy egyébként egy nagyon jó lélek, csak ő 6 éves volt, amikor örökbe fogadták az én szüleim, vagy hát az én nagyszüleim, és ő 6 éves koráig úgymond semmilyen kötődést nem élt át. Tehát, hogy hol voltak szülei, hol nem, valaki örökbe fogadta, visszaadta, és semmilyen alapot nem kapott. És ezáltal ő nem tudta ezt nekem továbbadni. Tehát nagyon-nagyon rossz volt az elején a kapcsolatunk kislányként. Volt, hogy kitett az ajtó elé, és mondta a mamának, hogy akkor vidd el. Majdnem, hogy ugyanazt, amit én, de én hogy azért próbáltam megadni a szeretetet, hogyha amúgy összeomlottam is, de ő lepasszolt. És ez az a baj, hogy tehát hogy nagyon sokáig így volt. Egészen odáig, ameddig le nem költöztem a nagymamámhoz, és végül is ott nőttem fel vele. És nagyon sokáig nem értettem, hogy ezt az anya miért nem csinálja. És úgy érzem, hogy a sors azért engedte, hogy kisgyermeknevelő legyek, hogy egy kicsit megértsem ezeket a kötődési dolgokat, hogy mit, hogyan, vagy mit hoz a sors meg az élet. És valószínűleg ő ezért volt velem ilyen, hiszen ő sem tudja, hogy milyen anyának lenni, mert neki sem volt rendes anyja. Tehát szerette a nagymamám, de amikor 6 évesen kerülsz valakihez, akkor már az egész ott az elején, ott az kuka. És hogy most már így felnőttként értem azt, hogy anya nem azért csinálta, mert ő gonosz ember. Mert egyébként most az unokájával meg tündéri módon bánik, tehát hogy mintha próbálná ugye ezt kárpótolni. És hogy ezt úgy megértettem, hogy nekem ezért volt nagyon nehéz. És amikor úgymond hazajött a kisfiam a kórházból, akkor sok minden változott, mert az agyamban is így kattant valami, illetve kaptunk egy csodálatos védőnénit, akiért a mai napig hálás vagyok, és remélem, hogy nem megy el egy jó darabig, mert nélküle nem tudom, hogy mi lenne velünk. És ő ott már egy kicsit jobban támogatott, jobban adott tanácsokat, elkezdtem pszichológushoz járni, és dolgoztam rajta sokáig. Aztán igazából jött minden úgy, ahogy. Tehát, hogy most már könnyebb volt, jobban eljátszottunk egymással, nem voltak annyira rosszak a napok. Tehát, hogy úgy lassan, szép lassan mentünk ki belőle. Nagyon sokáig volt még, hogy úgymond nem szerettem vele kettesbe lenni, vagy féltem, hogy történik valami, akkor nem tudok hogyan reagálni, tehát ott voltak még érdekes dolgok az elején, de hogy szép lassan ebből kimentünk. És az a baj, hogy akkor meg átfordultam egy másik irányba. Tehát, hogy egy túlféltéses időbe,
ami azt jelenti, hogy van egy alapból teljesen egészséges kisfiam, volt egy viszonylag nagyobb izomletapadása, amiatt nem tudott járni csak 19 hónaposan, és ez engem nagyon-nagyon megviselt, mert én alapból olyan személyiség vagyok, hogy nagyon-nagyon függök mások véleményétől. 10 hónapos volt, mondom, mikor ült, akkor 1 éves elmúlt, mikor megpróbált felállni. És már akkor ott láttam, hogy vannak problémák, tehát hogy nem volt arra képes, hogy letegye a lábát, vagy hát a sarkát. És akkor kerültünk egy remek szakemberhez, egy dévényeshez, és ő az, aki 1 év alatt képes volt helyrehozni ezt a problémát, és akkor olyan 19 hónapos elmúlt. Miközben már minden egyes ismerősem gyereke 1 évesen szaladt. És én már teljesen ki voltam borulva, hogy fogtam a fejem, hogy mit tehetnék még. Hogy orvosról orvosra járunk, hogy mindenhova cibálom, és nem változik semmi, és nem tudok semmit tenni, és tehetetlen vagyok, de a gyerekem még mindig nem jár. És egyébként most meg a beszéddel vagyok így, de most már azért ezt lazábban kezelem. Összegezve a lényeg, hogy valószínűleg a kisfiamnak a mozgásfejlődése az én lelki világom is befolyásolta. Tehát, hogy nem az, hogy hagytam, és hogy hadd legyen úgy, ahogy, hanem mindenre rágörcsölve, hogy miért nem csinálod, hogy miért létszi, hogy mi a bajod. Tehát, hogy én azt gondolom, hogy nagyon nagy nyomást helyeztem rá, és nagyon-nagyon szeretném ezt máshogy csinálni a kislányomnál. És nagyon félek egyébként, irgalmatlanul félek, mert nem tudom, hogy mi lesz, nem tudom, hogy milyen leszek. Tehát, hogy igazából ez az én történetem, hogy mennyire tudja befolyásolni a gyermekkoriban történt traumák. Hogy egyik szülőm sem volt egy nagyon mintapélda, és hogy nagyon sok mindent így a nagymamám árán kaptunk meg, és ezt is hoztam magammal a mostani életembe, hogy én meg a Marcit pont, hogy el akarom kényeztetni. És ez sem jó. Tudom, hogy nem jó. Tehát, hogy ha nincsen 6 millió játék, akkor egy se. Ha nincsen szebbnél szebb ruha, ha nincsen 50 kinti játék, egy se. És ő mégiscsak a fűszálakat tépkedik. Tehát, mert hogy tudom, hogy erre nincs szükség, ezzel is küzdök. Hogy nem kell, mert ez nem erről szól.